2020 év végén földrengés rázta meg Horvátországot, mely Pécsett is városszerte érezhető volt. Ennek következményeként a Király utcában álló Líceum templom is belső károsodást szenvedett. A falakon vakolatrepedések, a freskókon sérülések keletkeztek. A balesetveszély és a felújítás miatt csaknem két évig zárva tartó a Magyar Pálos Rend tulajdonában és lelkipásztori ellátásában lévő templomot mintegy 100 millió forintból, javarészt kormányzati források, adományok és a biztosítási kártérítés segítségével újították fel. Az ünnepi szentmisét Bíró László nyugalmazott tábori püspök celebrálta. Régi görög bölcsesség fogalmazza meg, az élet szilárd útok nélkül félelmetes. Olyan, mint egy hosszú út vendégfogadó nélkül. Egy korban, mely feledi a földöt. Jó, hogy van egy vendégház, ahova betérhetünk, megállhatunk, elcsendesedhetünk. Mindenkinek szüksége van rá. A szekularizált embereknek is, mikor nem is tudják. És hadd idézzek egy másik bölcsességet. Másik bölcsesség szerint, ha utalom egy jó utazásra találkozom, akkor az út felébe csökken. Ez a templom itt a Sétáló utcában alkalom a megállásra, és alkalom a rendszeresen ide gyülekezőknek, utitásra találunk. A jó utitásra találunk, az út felére csökken. A magyar kormány 2019-ben indította el az alapító halálának 750. évfordulója kapcsán a Boldog Özséb programot, annak keretében jelentős támogatást biztosított a rend infrastruktúrális fejlesztéseihez, kulturális tevékenységéhez. A szentmisét követően a szakrális épületet Soltész Miklós, a miniszterelnökség egyházi és nemzetiségi kapcsolatokért felelős államtitkára adta át hivatalosan. Bíró László püspök atya is a szent beszédében mondta, hogy templomok és általában egyházi közösségek reményt tudnak adni és reményt tudnak nyújtani. És most, amikor nagyon nehéz világban élünk, látjuk a békétlenséget, látjuk a gazdasági bajokat, energiaválságot, sok minden, ami eddig nem volt része az életüknek, és most hirtelen ránk tört, akkor érezzük azt, hogy valahonnan reményt kell kapjunk. És ez a remény az, amit a keresztény hit, legyen az katolikus, református, vagy bármilyen más felekezet meg tud adni. Nekünk az a feladatunk kormány részéről, hogy ha bajba jut egy közösség, már pedig a földrengés során bajba jutott a pécsi pálos közösség, akkor amennyire lehet segítsünk. De hála Istennek nem csak a kormány részéről volt a segítség, hívek is összefogtak, és fantasztikus lett, csodálatos lett a templom, azt kell mondanom, és mindenképp üzen a jövő fele biztatásként, hogy annak ellenére, hogy mennyi nehézség sújtatta, akár Pécs városát is az elmúlt egy évezredben, mennyi pusztulás volt, mégis újra kezdődött az élet, most pedig ebben a nehéz időszakban is biztos, hogy küzdelemre lesz szükség egyik oldalról, de másik oldalról biztos vagyok, hogy talpra fogunk állni, és ugyanúgy meg fogunk erősödni. Pécsiek is, magyarok is szerte az országban, illetve a Kárpát-medencében egyaránt. A napjainkban lengyelországi központtal működő Pálos Rend magyarországi tartományának székhelye Pécsett van. Emellett Budapesten, Mária Nosztrán, Pálos Szentkúton és Hargitafürdőn működtetnek rendházat.